Sziasztok! Ez itt ismét a Mi Haszna Nyers, és ismét velünk van Quixotic. Mostanában, mint láthatjátok, elég kevés idő jut behind the scenes-re, eléggé elfoglaltak vagyunk, viszont... A horizonton egy újabb homokvihar kezd tombolni az új Mad Max film formájában, úgyhogy úgy gondoltuk, mi is leporoljuk a mi Mad Max filmünket. Ami eredetileg a scriptben igazából csak egyetlen egy sor volt, ennek ellenére mi mégis rendkívül felkészülten érkeztünk a Fóti homokbányába, nagy csapattal, felszereléssel és mindenféle jelmezzel, és nagy szerencsékre találkoztunk hasonszőrű elvetemült arcokkal, akik kiegészítették a csapatot, de egy kép többet mond 1000 szónál, úgyhogy vágjunk is bele! Itt vagyunk a Fóti homokbányában, amit most ki is használunk egy büdös nagy Mad Max jelenet komplexum forgatásra. Látjátok, rengeteg ember eljött nekünk segíteni. Nagyon szépen köszönjük ezúton is a hihetetlen hozzáállást. A Mad Max harcosok, az autótulajdonosoknak, a ronda crossfitorosoknak, akiket igazából pont most szólítottunk le, és első körben ezek tökre benne vannak, úgyhogy nekik is. El fogjuk ásni az autókat, ez lesz a mai mission. És nem a mai mission az, hogy az elásott autókat kihúzzuk. Yes. Kontaktlencse? Ja, igen, koszos kézzel. Gondoltam, megmutatom a nézőknek, hogy mission a struggle. El is kezdődött a jelmezek felöltése, melyek kiválasztásában, beszerzésében és összekalapálásában Krisztián és Era ismét hatalmas szerepet vállaltak. Közben mi is készülöttünk, Zoli is összerakta a drónját, majd Bakos Péter alias Jimmy kocsijának üzembe helyezése is következett, ami egy... Mercedes V123 kupi és sivatagi üzemmódra alakítva, ami Jimmy sok évtizedes motorépítő múltjából induló szenvedélyének egyik eredménye. A Mad Maxizált Quixotic mellett Nagy Balázs Diánát láthatjuk ezúttal az anyósülésen, aki a modellkedés mellett sminkes tudományokban is igencsak jártas, ennél fogva rengeteget segített nekünk a többi szereplő kicicomázásában is. Elindultunk ezután az első jelenetek helyszínére, ahol egyelőre tréleren vontattuk az autót Csínó segítségével, hogy a kaszkadőrös snitteknek egy kicsivel optimálisabb körülményeket biztosítsunk. Na, önvezető autó. Az eléggé beszartam, amikor elindult hátról, de hol van a fény? A kaszkadőr jelentek sorát Viktorral kezdtük, akinek a feladata az volt, hogy támadást indítva felkapaszkodjon a mozgó Mercire, ahol is Quixotic egy sörétessel azonnal mellkasba is durrantja. Persze jutottam! Többször is felvettük a jelenetet, de Viktor remekül állta a sarat, vagyis a port. És hát nem is állta, hanem feküdte. De szóval tök faszán sikerült felvennünk mindent. És akkor egy kis VFX. Ez esetben viszonylag egyszerűen ki lehetett rotózni a doktorcsövűt, hogy a torkolattűz és a füst előtérben maradjon. Mivel a protektornak szét kellett robbannia a lövés hatására, és a kialakult kráternek térbeli mélysége is van, gyorsan megmodelleztem a két oldalát, majd rászerkesztettem a saját textúráját. Kockáról kockáról lekövettettem vele a mozgást, szerkesztettem rá egy lyukat, majd megmodelleztem a sebhelyet is. Külön layeren mozgatva paraméterezhetőbbé vált a két elem, szóval kicsit véresebbre színeztem a sebet, és mindkét 3D elemre raktam a felvételével megegyező mértékű motion blurt. Majd egy kis extra vérfröccsenés, és jöhetett a másik szög, melybe átmásoltam a már kész 3D layereket, és a szokásos módon ráigazítottam a mozgásfázisokra őket. A port körülményes lett volna szemenként kirotózni, szóval inkább ravaszul lekulcsoltam az aránylag egyszínű homokot, és rátettem takarásként, valamint a lábat azért körülvágtam, mert az egy kicsit sem áttetsző. A vérfröccsenést kellett még megszerkeszteni, ezt is több elemből kalapáltam össze, illetve itt-ott egy mesh warp segítségével kellett imitálni a folyadékra ható gravitációt. Aztán egy kis color grading szokás szerint. Mondjuk berakni nektek egy belső képet, hogy ugye hátulra is lássunk, meg a belülről is kurva érdekes venni látni. Egy autós üldözős jelenet következett, ahol félőrült hadifiúk próbálják elkapni Diát és Quixoticot. A profi kaszkadőr Fazekas Gergő feladata az volt, hogy harci delíriumban ugorjon át az egyik mozgójárműről a másikra. Blügy.
A fizika törvényeivel a legkeményebb arcok sem dacolhatnak, így egy hirtelen megállás Bencét arra késztette, hogy mellkassal tompítsa az antennát. A felvételek során egyetlen antenna sem sérült meg komolyabban. Jó vagy, papa? Oké! Na, ez összetett feladat volt. Először is természetesen le kellett rotóznom a hadifiút a képről, majd következett a trükkös rész. Mivel a jelenet végéig statikus maradt a mozdulata, ezért a leérkezés fázisát megelőző másodpercet kellett visszafelé játszani és a megfelelő helyre igazítani frémenként. Ezután a megváltozott hátteret is ki kellett retusálni, melyet több látható részlet kimerevítésével, kivágásával, összeollózásával és retusálásával értem el, be kellett trekkelni, meg ráigazítani kicsit a perspektívikus torzulás miatt is. Következett az előtér leválasztása, ami ez esetben a tükör, a motorháztető és az áoszlop volt, majd jött a távoli háttér összerakása és trekkelése az előbb látott módon. A következő lépés a lerobbantani készülő fejtető lerotózása volt, melyet egy kis torkolattűzzel rögtön meg is kínáltam. Aztán összedobtam 3D-ben némi organikus szövetnek látszó cuccot, kicsit megtekergettem a színeit, megspékeltem némi fröccsönő vérrel, majd egy kis színezés, és... What a lovely day! Ezután már többé nem kellett a trailer, szóval Jimmy legurult róla, hogy a külső totálfelvételeket is fel tudjuk venni. A csapat nem forgatós része az út egyik, a forgatós része pedig a másik oldalára vonult, hogy egy szöcskés, motoros galerit alkotva üldözőbe vegyék a főszereplőket és a stábot. Azt mondták, nem lesz semmi gond. Mi haszna filmről? CH gyorsan megbeszélte minden szereplővel a rájuk vonatkozó instrukciókat, hogy ki mikor fogja ütni-rúgni az autót a jelenetek közepette, majd bepattantunk és Quicksotik öccsének Daninak a verdájában kapaszkodtunk a gimbalokba, amíg Zoli körözött a drónnal felettünk. Ugyanez, csak most ott lesz a kocsi, amit követtek. Tehát közénk kerül. Krisztián! El tudnád mondani, mi történik most? A világ legjobb klipjét forgatjuk. Yes! A fáradhatatlan sivatagi csapat lelkesedése elengedhetetlen volt, hogy ennyi erős jelenetet tudjunk felvenni. Itt például arra kértük a szereplőket, hogy amennyire csak lehet, jöjjenek közel a kamerához. Fönt kell. Jó. Egy sebesség legyen? Még az áll. Aha, itt most rád. Végig! Meghalok! Így legyen! Még egyszer. Több próbálkozás után megszületett a legkirályabb szög, mégpedig a drónt használva. Erre az alapra már biztonsággal rá lehetett szerkeszteni a távolban robogó konvojt. Az égbolt lejukasztásával kezdtem, ami viszonylag egyszerű is volt, csak az autó hasonló színe miatt halványan körül kellett maszkolnom ez utóbbit. Ráeresztettem a 3D kameratrackinget, ellenőriztem, hogy mennyi info áll rendelkezésre a fájban színezés tekintetében, majd elkezdtem összepakolgatni a konvoj autóit. Igaz, csak a távolban látszódnak a jelenetben, ennek ellenére fontos volt a minél részletesebb, robosztusabb és eszelősebb elemek hozzácsapása az alapautómodellekhez, mert az ördög a részletekben rejlik. Az animáció tekintetében csak egy teljesen egyszerű, lineáris mozgásra volt szükség, mert általában ilyen természetű egy konvoj vonulása. Némi porvihart és gonosz felhőket is szerkeszteni kellett a felvételre, melyhez a matte painting módszertanát hívtam segítségül, magyarul összeollóztam háttérgyanánt különböző képek részleteit. A kerekek nyomán felverődő por előtérben is lehet az autóhoz képest, de ez tulajdonképp csak segített még inkább térbelinek érzékelni a CGI elemeket. Aznapra be is fejeztük a forgatást, de maradt még egy sivatagi környezetet igénylő jelenet hátra. Hogy miért jó miniatűrökkel forgatni? Mert valódi fizikai kölcsönhatásban vannak a környezetükkel, akár a mozgás, akár a rájuk vetülő fények szempontjából, és a valóságnál egyelőre még nem találtunk jobb szimulációt. Várjál, hol fog kiszállni? Meg tudod mutatni? Aha, egyenes vagy. Ja, okés. Annyi, fejre vigyázz. Ami a méretarányokat illeti, egy hihető látószögből és 4-szeres lassítással rögzítve közelebb lehet hozni az apró dolgokat a valósághoz, csak megfelelő mennyiségű próbálkozás kell hozzá.
Útközben jöttünk rá, hogy a különböző szárazságú és szemcseméretű homokkal érdekesebbé és igazibbá lehet tenni az ütközés dinamikáját. És hogy sikerült-e a Mad Max hangulatot megteremteni mindezekkel, annak eldöntését rátok bízzuk. Ennyi volt már a Mi Haszna Nyers, köszönjük szépen a figyelmet, ha tetszett, amit láttál, akkor iratkozz fel a YouTube csatornánkra, lájkolj minket Facebookon vagy Instagramon. A nagy kaland folytatódik, mert még van a tartsúlyunkban Knight Rider-től a tesztarasszán át minden jóság, úgyhogy tartsatok velünk a következő videóban is. Sziasztok!